Ja, mi meg kitörültem, mindjárt vagy. De milyen nagy az a Zsófika is, Márta? Jó Istenem, jaj, de nagy az a kislány. A nagy kívánjuk. Van is milyen szép hal, de szép valami sem. Bukis segítek. Ezt mi van a valóban? Legyen az ügyelben. Most megint ahogy van. Jó van. És a tiéd mi van? Jól vannak, köszönöm. Azok is jó van, ha Ja, itt a tacsiban, amit visszaloptak. mit loptad vissza? Jó. Köszönöm szépen. Tavaly Bori, neki kutya kell. Nem kell kutya, nem borogtam, tudod? Ja. Ja, szükség készült. És mit az Úristen végül Romániából hoztak át egy tacsit, hogy odaadják nekünk, nem kell fizetni érte semmit. Ágozták itt karácsony előtt, minden kész, elmentek, akkor szilveszterében, másodikán, hogy álljon és elköszönni a gyártat. Ott a Zoli forrát hoztak, tevő edényeik, párnáját, mindenit, játék, mindent hoztak neki. Itt az Úristen, és oltási könyv, útlevél, minden. És itt vannak, fogja az Zoli a forrát, kezdi a kutyát, és akkor megtalál a Pati, hogy kellene az oltási könyvből egy számkod, meg adná a Zoli. Fogja a Zoli, hogy fogjátok meg, mindjárt lehozom az 50 literre oltási könyvet. Fölment az oltási könyv, virály visszaért a kutyába. Úgy képzel, hogy az útlevele, az oltási könyvben a kutyának mindene még nálunk van. De a kutya már hetedik osztályban. És akkor fölhívta az orályra, hogy gondoljátok így meg, hogy legalább nyára, hogy nem vagyunk visszakapunk, vagy nem. Ja, mert akkor fogod, azt összeszeded a cuccait a kis kutyának. Akkor most jól egy a karafűnek. Mondom, hogy bántak a kis szobában, a mama látta már. Ott fájtik az ágyamban. Őrző vérzőszolgálatomban. De nem, de tényleg azért, és akkor nem is kell a kutyának a hivatalos okirata is. Ez akkor hogyan vitték vissza Romániába? Már románok voltak. Romániába hogyan vitték vissza? Köztadták a száját. Vagy lerakták ugye a lábuk alá, hogy ne lássák, és utána meg az orvoshoz állítottak, hogy itt adott. De a csipszámot nem tudják. A csipszámot nem tudják áthamisítani már. Vagy kivették azt a régi csipet és újat tettek bele. Már volt benne csip is, minden. Ez kíváncsi lennék, hogy milyen élete van annak a kutyának másodszorra. Jó. Már utána még küldtek videót is róla. Mert az egy pár szorén rájuk jött. És akkor találta át, ezt a kis fehér dögöt, ekkora volt, amikor odahozták. Tavaly karácsony. Most lett egy éves. Most az az ujja már nem is patlanyát elítél. A gomboluk van, ott szétszedi, és akkor itt megkelti a patlanyát. Most igazán van neki helyette másik patlanyát. Már olyan meleg van, hogy elég egy vég. Ja. Tudod, ráfűtéses, azok meg melegek. Gyerekek. Minden ráállni. Ja, ráérek, ugye egy óra. Szóval sok emberben, sok félelmjában. Hát jó van, megmondtam, hogy lecsillapodnak itt is a kedélyek, aztán jó, mindenki megnyugszik tanára, látsz, jó. Elvittem 18 000 forintért az orvoshoz. Mondom, én
csak nyugodtabb vagyok, ha megmondják, hogy mi van tőle. Ja. Aztán most, amikor kapta a szület után az oltást, azt mondja a nő, hogy ő szerint ez az oltóanyag, tehát az oltásnak a szövődménye. De azért beoltották, de muszáj, mert a kötelező oltást meg kell, hogy kapja. Hát most azon izélok, érted, hogy Azért kellett fizetni, nem? nem, az oltásért nem, csak a kötelező oltás, azt meg kell Jó. adni. De vizsgálatért igen, meg a csipés. Adkacsipés. Szétbombáztam az egész szobát. Jó, igaz, hogy ilyen por volt az ágyat, mert fény is való, az ágyat nem húzogatom el, tisztítsen, mert most nem vagyok hülye. És a szekrénycsünk felül minden nem szedünk el. Na, és A mi szekrényünk is olyan, hogy tudod, földig. akkor letakarítom mindent az utolsó szögig, egész napig a gyerekszobát feküdtem. A mama itt ugyanúgy mindent át tud szedni, kívül, belül, alatta, fölötte, mögötte, mindent az utolsó mintára kinyalt mindent ért. Ugyanúgy történt. Hát akkor biztos, hogy nem a lakás körülmények miatt olyan a gyerek, hanem biztos, hogy az oltásnak azért. Láttam, hogy itt láttam, Nem, miért van? Nekem nincsen, mert ha nekem pénzem van, már úgy elköttem. És de sose, nekem apróm sosincs. nekem meg az van. Mert én izélok, mert én mindjárt dobom be a kávéautomatába, ott a munkáim, úgyhogy nem. Én nekem addig van apró pénzem, már jó, a dalajához ugyanaz, ami a régi, de hátuljátek. Kiabálnak és faszom. Batyám. Na. Batyám, milyen pénztárcám? Most jöttem a Pepkóba tenni. Hány ezerért? 2,80. Nagyon jó. Nem, hogy volt, Hát meddig lesz ez a pénztárcád, mert gondolom jövő héten, ha másik Nem. agyvisz. tudod, ami volt a fekete, tudod, azt szerettem nagyon, ami még ilyen nagy, de az ilyen, Ja. itt, meg itt, ahogy tapogatod, már kopik le a bőr. Ja. Olyan csúnyás. Hát jó, hát egy idő után csak elkapik. Sokat tapogatott A piros pénztárca vonzza a pénzt, de mondjuk nálam még nem gyűjt ez be, úgyhogy nem tudom kiné vonzza, mert nálam nem vonzza. Úgyhogy, hát nem most érted, mondtam a Gyurinak is, mondom, hogy én elviszem orvoshoz, visszaviszem, hogy még pöttyösebb a gyerek. Megint az oltás után még pöttyösebb volt. De ezt nem fogja senki az orvosodban mondani. Azt mondja, de hogy ezt ugye vissza nem menjetek, azt mondja, hányszor akarsz 20 000 forintot fizetni a semmiért, mert tulajdonképpen előrébb nem jutottuk. Jó. De megnyugodtam, hogy nem allergia, mert attól félt, hogy elveszik a pizzát meg a gyrosztulát. Majd én megettem a részét. Nem volt az a gyilotadóról. Nem rossz ez, persze, frissen, jó. De én annyira előgérte oda, hogy nem. Jó, én leteszem, kívül, már nem. Majd az szintén ki még mocskosodta meg először. Ja, hát akkor meg azért viszont az gadáit. Egy adagot nem. Hát olyan adatot annak, hogy csuda. Ja, valami, valami. Nincs. Ráírtam egyszer, hogy hirtelen azóta ezt nem érek, már dolgozok, aztán foglalkozok talán. Hát ugyanannyi, hogy szóval mindenki, nem? Ez, hogy így valahogy, hogy vigyék a világot, hogy nem vagyok. Nem tudom, mondok valami. Hogy te valamit úgy sem, hogy De nem. egy gyereket, vagy anyámra meg apámra. Na most az idénre elég lesz? Ó, az idén hát most kivittem, amúgykor azért vezett el, hát 17 zsákot. Bocsánat, most kaptam ilyen nagy Jó, az ábizmút 8, már kettőt előtte elküldtem, megint hoztam egy csomaggal, de az hát olyan nagyon vékony szegénykép. Ez jó erősebb, ezt meg tudom tömni. Most nem tudom megtömni. tudod. Igen. Értem. És az idénre elég, hát most ezt összekotlom még, ami van, meg hát az utcát, de most van is annyira kevés van rajta, hogy most nem tudom. Most elhitetem, hogy jövő héten, aztán én tovább nem fogok ott kötörászni. Mit? Meleg? Mit teszed, alacsintát? Ja, Melegítsi rá. miért? Már ugye ehető. Ja, jó, én nekem ez így is. Meg vacak. Jó, Lehet, hogy azért nem is adtak, mert nem jól vázol, de így huppog és nem sül, hanem így
Itt pösszel, tudod. Nem, Mondok erre neked valamit. Nekünk a palacsinta sütőnk az a pöttyös, tudod? jó, jó. Az volt, azon a régi villanypicit, amit mondtam, azon nem tudtam szuppát meg a palacsinta. Ez is mosolya. Mit az úristen? Akkor az Oli, menjünk, hagyományos palacsinta sütőt. Azt